Sárival, akkor tudtam, hogy egy ilyen videót tuti, hogy csinálok. Ha csak egy videót csinálok, akkor ez lesz, miről most akarok mesélni. Összeírtam 2 oldalt. Szóval a mai témánk az az, hogy miért nem szeretnék lefeküdni senkivel házasság előtt. Senkivel, a vőlegényemmel, a szerelmemmel. Elkezdtem gondolkozni, hogy konkrétan miért, vagy hogy mikre az érveim, és csak így, ahogy így gondolkoztam, rögtön 15 eszembe jutott, úgyhogy ennél a 15-nél meg is állok. Nehogy azt hidd, hogy ezzel én meg akarlak győzni. Amúgy de. Találd. Első. Ez egy akkora kincs, hogy én ezt egy emberrel szeretném megosztani, és azzal az emberrel, aki tudom, hogy ezt megbecsüli, és ugyanakkora értéknek tartja, mint én. Aki örül annak, hogy én ezzel vártam rá. És én is nagyon örülnék. Amúgy ilyenkor el szokták azt mondani, hogy Miriam, komolyan most mégis hol találsz olyan fiút a 21. században, aki ugyanígy gondolkodik? És hogy, vagy ha szegényke még 20 akárhány évesen is szűz, akkor valószínűleg nagyon béna. Eddig azok a fiúk, akiket így nagyon szerettem, vagy akikben szerelmes voltam, vagy akivel jártam, vagy ilyesmi, érted? Ők mindig gondolták, sőt volt, aki még jobban úgy gondolta, mint én, úgyhogy vannak ilyen fiúk. Úgyhogy nehogy már emiatt mondjon le valaki erről a várakozásról. Második, ez egy annyira egyszerű és megismételhetetlen alkalom, annyira különleges, hogy ennek meg kell adni a módjára. Nem méltó egy kedd esti randi utáni ott alvás, vagy érted? Nem véletlenül találták ki azt a nászutat, és a nászút, a nász éjszaka nem arra való, hogy a 100-at ünnepeljétek ott, hanem hogy az elsőt, érted? Tehát ez tradíció és hagyomány, és tudták régen is, hogy kell ezt csinálni. Szeretném ezt az egészet teljesen lelkiismert furdalás nélkül megélni, úgy, ahogy ezt a Jóisten kitalálta. Hogy nem kell azon aggódni, hogy jaj, akkor most ez lehet, hogy mégse szabad, vagy hogy... érted? Tehát, hogy ez teljesen szabadon, kötetlenül, amikor tudom, hogy ezt az embert azt már egy egész életemre szerethetem, és nem kell attól félni, hogy miután lefekszem vele, otthagy. A negyedik, hogy akkor nem kell félni a babától, mert ugye nincsen 100%-os védelem, és a kisbaba az egy akkora óriási nagy ajándék, hát ezt gondolom tudják a szüleink, mert megszülettünk. Egy kicsi baba olyan óriási nagy ajándék, amit nem érdemel meg egy szerelmes pár, csak azért, mert felelőtlen volt. Egy kis babácska, ha megszületik, akkor az a minimum, hogy egy olyan családba szülessen, ahol a szülei szeretik egymást, össze vannak házasodva, a házasságba szülessen, szeressék, várjanak rá, és ezt nem lehet elvárni házasság előtti kapcsolatban. Meg különben is én nem akarok rettegni egy édes kicsi babától. Most nehogy már, hát annyira cuki. Az 5. pont, igazából ez a legfontosabb, ami engem mindig meggyőz, vagy ez a legfőbb érvem. Az az önvédelem. Mert egy szakítás az így is, úristen, annyira nagyon-nagyon fáj, és nagyon sokáig nagyon fáj, hát még akkor, hogyha ha le is feküdtetek, akkor a tested hozzá van láncolva, akkor kötődsz hozzá oxitocin, meg az összes többi ilyen hasonló hormon, mert ez az egész arra van ugye megalkotva, hogy az emberek, amikor lefekszenek valakivel, akkor hozzá kötődjenek. Ez azért van kitalálva, ezzel nem lehet mit csinálni, nem lehet küzdeni, és hogyha valakivel lefekszel, akkor a tested emlékszik rá, és hiányzik, és nem elég, hogy így is, hát érted. Szóval igazából ez az önvédelem, szerintem egy elég fontos érv. Igen, azzal, hogy várjon ezekkel a dolgokkal, az óriási önfegyelem, türelem, akaraterő kell, és ezek a dolgok, ezek a felnőtt életben nagyon-nagyon fontosak és igazán hasznosak tudnak lenni, úgyhogy szerintem megéri már ezzel is gyakorolni az ilyen dolgokat. Érted? 7. Igen, hogy ki kell alakulni azoknak a dolgoknak minden egyes párnál, ugye, hogy mit csinálnak akkor, amikor nem fekszenek le. Vagyis érted, hogy ha a házasságig tisztán készülnek, akkor rengeteg közös hobbiuk kialakul, csodálatos randiaik lesznek, rengeteg közös programot csinálnak együtt, és ezekre akkor is szükség lesz, amikor meg később nem lehetnek együtt. Amikor később se lehet, tehát amikor kisbabát vár, vagy betegség, vagy elutaznak, vagy nem tudom, hogy van ez a felnőtteknél, de érted, hogy mire gondolok. Tehát, hogy ezzel csak nyerni lehet, hogyha előtte rendesen megismeritek egymást, meg kialakul egy ilyen igazi barátság, egy igazi... Mírus, engedd már el a hajad! Így meg nem látszik a fejem búbja. Szeretnéd látni a fejem búbját? A 8. pont jön. 8. pedig az, hogy kutatások és statisztikák is bizonyítják, hogy azoknál a pároknál, akik vártak az első szextel a házasságig, azoknál sokkal kevesebb a vállások és a megcsalások aránya, mint a többi pár
párnál. Szerintem ez egy elég nyomós érv, mert ki az, aki úgy akar megházasodni, hogy el akar válni? Mármint érted? De amúgy logikus, ha belegondolsz, mert ha veled lefeküdt, aki nem voltál se a felesége, se a férje, akkor miért ne tehetné meg ezt mással is? Nem? A 9. évben pedig az, hogy én nem szeretnék azon gondolkodni, hogy hány lányt láttam már ruha nélkül, és hány lánnyal csinálta ezt, és hogy az emlékek azok ilyenkor ott vannak, meg megmaradnak, és én kettesben szeretnék vele lenni, és nem azon akarok gondolkozni, hogy vajon ügyesebb vagyok-e az előző lányoknál, az előző tapasztalatainál, vagy én sem szeretném másokhoz hasonlítgatni, hanem hogy tényleg ott csak egymással foglalkozhassunk, és a Jóisten legyen a harmadik, aki megáldja ott az egész eseményt, mert ugye ezt ő találta ki, és ő tudja, hogy ezt hogyan kell úgy igazából megélni, hogy mindenkinek ez a legszebb és a legboldogabb élmény legyen. Úgyhogy a Jóistent ebből nem érdemes kiadni, viszont másokat igen. Sőt, engem zavarna az a tudat, hogy járkálnak olyan lányok a világban, akiknél ott van az én édesmukimnak, a szívének, testének egy darabja, hogy nem az egészet én kapom, hanem hogy már ilyen használt. Na jó, ezt értsd jól kérlek. 10. az, hogy majd az esküvőn, amikor az oltár előtt igent mondok, akkor teljesen szabadon, mindentől szabadon tudjak igent mondani. Tehát ne legyen benne a baba befolyása, vagy a hormonok köteléke, a hormonok játéka. Tehát, hogy nem befolyásoljon semmi, hanem tényleg szabadon tudjak igent mondani arra az emberre, akit azelőtt rendesen megismertem, mert az ismerkedésre fordítottuk az időt, és nem pedig arra, amire nem. Ó, igen, és ez egy nagyon fontos érv, akkor az esküvőn jogosan viselhetek fehér fátylat. Az a szűzeség és tisztaságnak a jelképe. Azok, akik nem úgy mennek férjhez, azok miért viselnek fátylat? Amúgy jó indulatú vagyok. És szeretem a többi mennyasszonyt. A 11. Iszonyatosan nagyon-nagyon ritka ez manapság, hogy a fiatalok várnak a házasságig tisztán. És én mindig is nagyon szerettem az olyan dolgokat, amikor szembe lehet menni az árral, amikor nem kell tucattörpének lenni. És ez egy elég különleges dolog. És nekem az a tapasztalatom, hogy bárvalahol beszélgettem fiúkkal erről, mindenkinek abszolút pozitív volt erről a véleménye, hogy de jó, egy olyan lány, aki nem adja oda magát azoknak a fiúknak, akik csak erre várnak. Tehát volt, hogy dolgoztam H&M-ben ilyen diákmunkásként, és ott az egyik ilyen főnökön vagy menedzser, nagyon jól nézett ki egyébként. Na mindegy, és vele is volt egy ilyen beszélgetésünk, amikor ez kiderült, hogy én nem fekszem le a barátommal, se senkivel, csak a férjemmel is. És látszott a szemén, hogy mennyire meglepődött ezen is, hogy mennyire csodálkozik, de közben örült, hogy ilyen is van, mert ez annyira most valahogy így nem divat. Az ilyen keresztény körökben igen, ott viszont kicsit túl is tolják szerintem. Sokkal fontosabb annál, mint hogy ne hallj róla. Érted? 12. 12. érv pedig az, hogy sokkal nehezebb várni ezzel a házasságig, mint nem várni. Tehát lefeküdni azt bárki tud. Szerinted a kisegerek hogy készülnek? Az állatok is képesek erre, viszont várni és nem lefeküdni azzal, akivel annyira nagyon szerelmes vagy, és akit annyira szeretsz, az, hogy nem fekszel le vele, ez egy akkora nagy kihívás, és akkora nagy dolog, hogy akkor vagy a nagy Jani, hogyha nem a trófeákat gyűjtögeted, hanem kibírod. A 13. az meg egyszerűen az, hogy bűn. Ha keresgéled, akkor igenis le van írva a Bibliában, hogy ezt a Jóisten a házaspároknak teremtette, és nem pedig holmi jött-ment kis randik számára. A 14. érv pedig az, lemerül, hogy a nagyszüleim, mindkét nagyszüleim, vagy minden 4 nagyszülőm, a szüleim is úgy csinálták, hogy tisztán vártak egymással a házasságig, és én olyan házasságot szeretnék, amilyen a nagyszüleim. Ha nekik bevált, akkor nekem is befog. És az utolsó érvem, a 15., egyben a legeslegutolsó, az, hogy minél jobban várom, én nagyon szeretek várakozni, és a karácsonyban is az advent az egy nagyon izgalmas és gyönyörű időszak, és advent nélkül nincs karácsony, szóval minél jobban várom, annál jobb lesz a végén. Szóval ezek voltak az érveim, mind a 15-öt felsoroltam neked, de tuti, mire kimegy a videó, addigra találom ki, hogy mi az, amit kihagytam, pedig nagyon fontos. Rózsámat születésnapomra kaptam, annyira cuki, de
elkezdett herbadozgatni, én pedig szoktam minden este énekelni neki. Quand il me prend dans ses bras, il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, et ça me fait quelque chose. Give your heart and soul to me, and life will always be la vie en rose. When I press it to your heart. Lehet, hogy az a baj, hogy éneklek neki, és nem kéne.